Sziasztok, és mindenkit üdvözlök a Weirdly Geek Worldnek a 7. részében. Ebben a küldetésben a Troyminra fogunk majd elutazni. Ez most egy legénységes küldetés lesz. Ez az M1S4 Dawn, magyarán Hajnal nevű űrjárművel fog majd megtörténni. Bill Bob és Casby Kerman vannak a fedélzetem. Elsősorban azért is fontos ez a küldetés, mert így lényegesen több kutatási pontot tudunk majd összeszedni, ami majd szükséges lesz ahhoz, hogy a Kermonra biztonságosan el tudjunk majd jutni, ugyanis vannak még olyan fajta elemek, amik szükségesek lesznek majd ahhoz, hogy meg tudjunk oda érkezni biztonságosan. Ez az első elrepülésünk, legénységes elrepülésünk a Kermon mellett, hogy akkor a legénység meg tudja csodálni a valószínűsíthető második otthont, ez majd még kiderül, ez még nem biztos. És ide a Troyminhez is elég hamar megsikerült érkeznünk, ez egy hatalmas pluszpont. Maga a küldetés, tehát ez a része a küldetésnek, ez egy kicsit hasonlít az Apollo programra, pontosabban az Apollo küldetésre, mert a transferjáratról először ledokkolunk, aztán majd elméletileg, miután végeztünk a Troyminnak a felszínén, utána majd akkor visszadokkolunk rá. Az eltávolodás az már megvolt, és megkezdjük az ereszkedést a Troyminnek a felszínére. Keresünk egy ideális leszállóhelyet, és akkor utána szépen megpróbáljuk letenni az M1S4 Dawn-t, így is van itt a felvételen, ott van a háttérben a mezbin, és addig hadd mondjam el, amíg itt a felvételen a legénység majd egy kicsit dolgozik, hogy miért is különleges a mezbin, mint bolygó, és a mezbin rendszer, meg ugye alapjából véve a mod is. A modnak a készítője egy könyv alapján készítette el elsősorban a mezbint. Hal Clementnek van egy magyarul is megjelent könyve, magyarul az a címe, hogy az elveszett rakéta. Ez egy hardcore sci-fi könyv. A fő égitest, amin játszódik a történet, azt Mesclinnek hívják. Nagyon hasonlít a mezbinre, az egyedüli különbség az, hogy az egy atmoszférikus világ a mezbinnel ellentétben. Bár elméletileg a mezbinnek is van némi légköre, de hát az inkább ilyen exoszférának nevezhető. És eredetileg a mod készítője meg akarta csinálni rendesen a Mesclint, de a játéknak az engine-je az nem igazán volt erre alkalmas. Így a Kermonnak a segítségével elvégeztünk egy ilyen hinta manővert, és így az apoapszisunkat rendesen fel tudtuk tolni, és így ezáltal a periapszisunkat sokkal hatékonyabban tudjuk így lecsökkenteni. Eredetileg a Greymon-nak a pályája környékére terveztem a visszatérést, és akkor onnétól szépen apránként így vissza tudnánk jönni. Hát így többé-kevésbé mondjuk úgy, hogy sikerült is, bár a Greymon-nak a pályán belül van, ellenben a periapszisunk az a Tresominnek a pályáján helyezkedik el, ami azt jelenti, hogy onnétől már csak retrogrédben kell majd a hajtóművet dolgoztatni, mondjuk így, és akkor pont a Tresomére tudunk majd rendesen pályára állni, és így akkor sokkal könnyebben tudunk majd megérkezni, egyfelől a Holdhoz, másfelől pedig a Torp 2-eshez, ugyanis ott fogjuk majd bevárni a transferjáratunkat vissza a mezbinhez, másfelől viszont a Torp 2-esen van egy laboratórium, és a laboratóriumnak a segítségével egy kicsit feltuningoljuk az eddig megszerzett kutatási pontokat, hogy még több legyen értelemszerűen. És akkor, amíg a transferjáratra várunk, addig szépen így az legénység tud dolgozni a laboratóriumban. És így a transferjárat az már úton van, az hamarosan megérkezik. És miután végeztünk itt a laboratóriumi munkákkal, utána szépen eldokkolunk
a Torp 2-estől. Láttátok, hogy 470 kutatási pontot tudtunk most hazaküldeni. Ez egy fantasztikus dolog. És megkezdjük itt a transferjárathoz való hozzá dokkolásunkat. És utána, mint ahogy eddig is volt, szépen megpróbálunk visszaereszkedni alacsony mezbin pályára, a Stadtmund környékére. Az egyedüli különbség az most csak az lesz, hogy egy kisebb megállót tartunk a Stadtmundnál, ugyanis ott még van egy pár megszerzetlen kutatási anyag, kutatási pont, úgyhogy a pólusnál leszállunk. Hát gondolom, mondanom se kell, hogy mivel hogy a Stadtmund az nagyon kicsi, és nagyon közel van a mezbinhez, ezért leszállni biztonságosan csak a pólusokon lehet, tehát ami fönt van és lent, tehát ebből a szempontból. Máskülönben a centrifugális erő az lehajít téged a holdról, tehát ebből a szempontból csak itt a pólusokon lehet biztonságosan landolni. És amit eddig nem szereztünk meg a kutatási anyagokat, kutatási pontokat, azokat gyorsan megszerezzük, akkor még Bob Kerman csinál nekünk egy ajándékot, hát leszúr nekünk egy zászlót, amíg itt az M1S Dawn el nem száll. Hát a Holdnak nagyon kicsi a gravitációs ereje, ez egyszerre lehet áldás és átok is. Viszont indulunk visszafele a mezbinhez, és miután elhagytuk a Stadtmund, utána a Firebrand visszatérő egységgel szépen dokkolunk egyet, először a transferjárattal, mert ott még van némi üzemanyag, azt akkor átküldjük a leszálló egységre, a Firebrandre, és akkor utána már csak a leszálló egység, tehát a kapszula van, ami még hozzá csatlakozik az effektív leszálló egységhez, és akkor utána igyekszünk majd akkurátusan leszállni a mezbinnek a felszínén. Hát ebből a szempontból igen, egy kicsit problémás, hogy a bolygónak nincsen effektív légköre, és így sokkal nehezebb földet érni, de ettől függetlenül a missziót azt sikerrel zártuk, úgyhogy nagyon ügyesek vagyunk. Viszont most jön az, ami eddig még nem volt. Ugyanis most a mezbinnek a gravitációs, hát mondjuk úgy, hogy mezejét részint elhagyjuk, ugyanis most az M1D1 Barlennannal elindulunk a Derbin felé. A Derbin és a mezbin az gravitációs kettőst alkot, tehát egy baricenter körül forognak. Tehát egy kvázi kettős rendszert alkotnak. A Derbint azt, ha eddig figyeltétek, a korábbi küldetésekben is már lehetett látni. Egy elég nagy fényes korong volt az égem, és ez azért is lényeges, mert a Derbin az egy nagyon nagy méretű bolygó, körülbelül akkora, mint a mezbin, de mivel nincs olyan nagy forgási sebessége, ezért az alakja is inkább hasonlít a gömbre, mint a mezbinnek a forgási ellipszoidja. Itt a Kermundnak még egyszer a segítségét igénybe vesszük a paritja manőverhez, és bizony akkor elindulunk, látjátok, ilyen elliptikus pályán szépen haladunk kifele a Derbinhez, ott vanni, látjátok is, és már be is érkeztünk a bolygónak a gravitációs terébe, ott van a Derbin, lehet is látni. Hát eddig így távolról úgy néz ki, hogy egy kicsit hasonlít az Eve-re, csak sokkal nagyobb, értelemszerűen, és így megpróbálunk a poláris pályára állni a bolygó körül, vagy hát legalábbis először elrepülni, aztán megpróbálunk majd a pályára állni a bolygó körül.
mert ki tudja, hogy még milyen fajta meglepetéseket rejteget itt a bolygó, és lehet is látni, hogy eddig egy holdja biztosan van a bolygónak, meg még ott van egy igen pici, és először meglátogatjuk a nagyobbat, ez a Derb Moon lesz, ha minden igaz. Ez a Derbin. Igen, mert még nem léptünk be a holdnak a gravitációs sugarába. Ez a Dermon, azaz. Hát egészen érdekesen néz ki, hát más mit ne mondjak. Egy kicsit hasonlít a Kerminnek a Moonjához, de nincs ezzel semmi baj. És itt így magassági próbákat teszek a Derbinnél, már csak azért is, mert ki kell tapasztalni, hogy ennek a bolygónak hol kezdődik a légköre. Máskülönben, ha esetleg figyelmetlenek vagyunk, akkor egy véletlenül rosszul irányzott manőverrel akár el is éghetünk a légkörben. Hát most vagyunk 180 kilométeres magasságban, hát mondjuk így, ha minden igaz. És megkezdjük most így a kisebbik holdnak, a Derminmusnak a látogatását is. Ez egy kicsit hasonlít, igen, a Minmusra, hát itt is vannak ilyen zöld részek, de ez nem jelenti azt, hogy itt valamilyen fajta növényi élet lenne. Hát ide is majd valamikor a későbbiekben leszállunk, majd ide is tervezek valami missziót, és akkor valamikor a közeljövőben talán majd esetleg legénységgel sikerülhet majd leszállni a Holdra, de ez majd még a jövő zenéje. Hát elég közel elsikerült repülni a Hold fölött, tehát egy ilyen 5000 méteres magasságban, ez elég közelnek számít. És akkor ezután igyekszünk majd még rendesen kitanulmányozni a Derbint, meg a Derbin rendszert, hogy egy későbbi küldetésben majd biztonságosan meg tudjuk majd közelíteni mind a bolygót, mind a holdjait, hogy ne legyenek váratlan események. Na, sziasztok!